amikor olyan volt a munkahelyem, akkor hétvégén délelőtt is 2-t vágtam, délután is 2-t, de volt, mikor a munkanapokon kívül 285 disznót vágtam le itt a 3 faluba. 365 napból. Vannak 120 kilós, 200 kilós, meg 300 kilós disznók is, már csak elefántot nem vágtam, lovat, szamarat, mindent vágtam, de ezt szeretni kell. Tíz éves koromban elterveztem, hogy hentes leszek. 80-ban kezdtem iskolába, eleinte elmentem öreg szakemberekkel megtanulni, hogy a házi sertésvágás is hogy működik. Úgy eltanultam, hogy már 82-ben egyedül jártam disznókat vágni. Nagyon szerettem mindenkin segíteni, aki meghívott, rokonságtól kezdve mindenhol vágtam a disznókat. Még a mai napig is. 2022-ben apukám házat nézett Magyarországon, ekkor mi még Hollandiában éltünk. Én 11 évet kint éltem Hollandiában, kint tanultam, ott is találkoztunk. Mind a ketten fenntarthatóságot tanultunk. Én oktatás szempontból, felsőoktatás szempontból az ONU étkezés, és inkább ez az agrár irány. Az volt a nagy kérdésünk, hogy ha nem akarunk benne ragadni a 9 to 5-ba, akkor merre van előre. Azt már tudtuk, hogy nem szeretnénk Hollandiában maradni, de én például soha nem gondoltam volna, hogy hazajövök Magyarországra. Viszont lejöttünk ide Szandára, volt egy csomó ismerős, aki itt vett házat, és szia Lexi! Tehát, hogy volt kötődés ebből a szempontból. Nem apukám, viszont mi beleszerettünk ebbe a parasztházba, amit azóta felújítottunk. Mind a ketten elvégeztünk egy regeneratív gazdálkodó programot, de akkor még kb. Semmit nem tudtunk, és idejöttünk, és elkezdtük csinálni, kert, állattartás, parasztház felújítás, és nagyon-nagyon sokat tanulunk azóta is. 82-ben kábítópisztollyal kezdtem, meg akkor nem volt ez az elektromos fogó. Elkábítjuk, akkor ha kell a vér, akkor fölfogjuk, kell szerikásába, akkor kikeverem a vért, hogy ne aludjon meg kézzel, és akkor utána kihúzzuk, és elkezdjük perzselni. Szétszedjük, ahogy kéri a gazda vagy a tulaj, ahogy kérik, úgy kell alkalmazkodni a hentesnek. Fűszerezéstől kezdve, sózás, a pácolástól kezdve, meg a szétszedéstől kezdve. Van, aki óriázva szereti a gerincit, van, aki egybe szereti a gerincit. Sokféleképpen szét lehet szedni a disznót, hasáról is, hátáról is. Hát én már 39 éve árvágyról szedem, mert hát már a derekam nem bírná. Oda tesszük, ahogy mennyi kell a avárba, mit akarnak csinálni, hány kiló hurkát, hány kiló sajtot, meg hány darab sajtot, meg ilyesmit, és akkor az alapanyagot azt belerakjuk a kartonokba, hogy megfűjjönek, és akkor utána meg a többi dolog megy folyamatosan. Húsokat megformázni, összevágni a csontokat, szépen, úgyhogy konyhakészre megcsinálni mindent. A sült azt nem kell kikeverni, azt össze kell kézzel törni, és hagymás sírra rá kell tenni, és készen van a sült. 3 féle fűszer kell, só, bors, majoronna. Ez a 3. És mire megperzselik a disznót, meg mindent, akkor már a sült készen van, és akkor mire szétszedik a disznót, akkor bevennek, és már akkor egyből lehet reggelizni. Először a zsíros dolgokkal szeretek kezdeni, meg a bőrös dolgokkal, hogy minél előbb főjönnek meg, hogy ne kelljen utána rávárni. Még főnek a avárba a fejek, meg minden, addig közben lehet darálni a kolbászhúst, meg a csontokat összevágni, az meg mehet folyamatosan. Régebben a avalevet, amiben megfő a fej, azt a szegények ételének nevezték.
Azt a rokonságba szétosztották, nem öntötték ki, és abból szoktak csinálni kukoricakását. Ledaráljuk először is a húst. Utána befűszerezzük, utána bekeverjük, törtőbe tesszük az alapanyagot, a belet fölhúzzuk rá, betöltjük a bélbe, és akkor utána meg fölakasszuk a füstölőbe, megfüstöljük 2-3 nap alatt, és akkor utána már lehet fogyasztani. Az a Hollandiában szerintem, mikor bemegyek utánfutó, és van egy disznóban, de utánfutóba, biztos valaki hív a rendőrök. Régen Hollandiában is csináltunk. Hát szerintem ez fontos, hogy csinálunk, azért kell tudni, hogy honnan van a hús, tudni, akkor nem eszünk túl sokat, és eszünk az egész disznó, nem csak a finom szalonna, csak eszünk a vérleves is, és a hurka is kell enni. Szerintem az fontos, amikor megnézzünk a jövőság, a future. Jövőbe. Jobbat kell enni. Nekünk azért fontos, mert mint az Anno is mondta, ilyenkor, amikor levágunk egy disznót, akkor ebből egy egész évig tudunk enni. Ez nyilván sokkal jobban visszaköt a természethez, visszaköt ahhoz, hogy hogyan fogyasztasz, meg mit fogyasztasz ételt. Igazából a Terra Sonda arról szól, hogy mi, mint városból jövő fiatalok ide leköltöztünk. Van egy ideológia, amit követünk, ez a regeneratív, fenntartható gazdálkodás. Szeretnénk ezt megosztani másokkal, valamennyire egy oktató jelleggel is, ezért vannak mindig workshopjaink, de ezen kívül még szervezünk elvonulásokat is, az főleg jogás, erdőfürdős elvonulások. Ami elég különleges, amit ebben az évben szeretnénk elkezdeni, az az, hogy mint kistermelők csinálunk egy úgymond zöldségközösséget, de nem csak zöldségek lesznek a dobozainkban, hanem másfajta ételek is, mint például hús, tojás, tejtermék és fermentátumok, lekvár, kombucha, szörp és a zöldségek. A disznósajt, nyelv, szív, fej és bőrke. Van, aki csak simán vágja a nyelvet, szívet, fejet, de én úgy szeretem legjobban, hogy összecsíkozni, hogy szép szemcsék legyenek a sajtba, a bőrös részeket, azt meg ledarálom, hogy az meg összefogja a sajtot, hogy ne hulljon szét, és akkor úgy töltjük. A teperő úgy készül, hogy a vízben füstölünk föl szalonnát, arról lehúzzuk a bőrt, azt összekoszkázzuk, és a katlanba beleteszünk vagy 2-3 vagy 4 liter vizet, zsírtól mennyiségtől függően, és azt beleöntsük. Tüzeljük, az olyan 2-2,5 óra hossz alatt kevergetni kell, és akkor, mikor úgy félig, 3/4 kisült, kell ráönteni. Hát mi itt felénk tejet szoktunk ráönteni, hogy lényegében a tej az egy savót tartalmaz, és akkor egy kicsikét pirosabb marad a tepertő. Már mikor a katlan széléhez hozzányom a tepertőt, és a közepéből nem jön ki a zsíradék, akkor már készen van, és akkor leszűrjük. Utána meg kijöntjük a zsírt bebenekbe, és akkor úgy van elraktározva. A füstölt árut az besózzuk, a szalonna, sonka, kerescsont, lapockacsontot, ki mit kér, és azt 3-4 napig csak sima sóval besózom, és akkor utána csinálok rá egy 15%-os pászlevet, és azt 15-16 napig naponta 2-3-szor megmozgatja az ember, és akkor utána meg fölrakjuk a füstölőbe. Olyan 90-től nincs hentes képző, nincs hentes. A tévében nem lehet ezt megtanulni, ezt gyakorolni kell. Itt a faluban, már 60 elmúltam, azt tőlem fiatalabb senki nem csinálja. Amit
itt látunk Szandán, az tényleg az, meg amit egyébként hallunk a helyiektől, hogy egyre kevesebben vágnak disznót. Régen minden szombaton hallani lehetett a disznósívítást, most már ez abszolút nem így van. Ez nem azt jelenti, hogy nem vágnak, mert még mindig vágnak, csak sokkal kevesebbet. Viszont nagyon fontos az, hogy a paraszti lét az ne vesszen el, mert a paraszt az egy hihetetlenül talpra esett, okos ember, aki mindent meg tud csinálni, és ugye az előbb, amit az Anna mondott, hogy ahhoz, hogy a jövőben legyen food security, az biztonságos étkezési jövő, ahhoz kell ugye egy divers tudás, és az, hogy az emberek igenis tudják, hogy honnan jön az ételük, és meg is tudják csinálni. A mai fiatalok nem akarnak ilyennel foglalkozni. Az, hogy reggel föl kell az ember, meg nincsen se szombatja, se vasárnap, ha esik az eső, hanem azt a disznót meg kell etetni. Én már fél 5-kor keltem, és hogy megetessem a 2 disznót, hogy fél 6-kor mehessek már disznót vágni. Ez egy akarat kérdése, meg szeretni kell. Mikor a fiatal pár csinálni valamit ilyen munka, kertis munka, és állatok munka, szerintem remélem, hogy vannak ilyen inspirációs másik fiatalok is szeret csinálni ilyen élet, más élet is. Igen.